Én az vagyok. Beszélgetések Sri Nisargadatta Maharajjal. 67. rész. A tapasztalat nem azonos a valósággal. Maharaj, a kereső az, aki önmagát kutatja. Hamarosan felfedezi, hogy nem lehet azonos a saját testével. Ha egyszer az én nem a testem vagyok meggyőződése annyira megalapozottá válik, hogy többé nem a test számára és nem a testért érez, gondolkodik és cselekszik, könnyűszerrel fel fogja fedezni, hogy ő az egyetemes lét, tudás, cselekvés, és hogy benne és általa valóságos, tudatos és tevékeny az egész világ mindenség. Ez a probléma lényege. Vagy testtudatos vagy, és a körülmények rabja, vagy pedig te vagy maga az egyetemes tudatosság, és teljesen ellenőrzésed alatt tartasz minden eseményt. De még a tudatosság, egyéni vagy egyetemes sem az én igazi tartózkodási helyem. Nem vagyok benne, az nem az enyém. Nincs benne én. Azon túl vagyok, noha nem könnyű elmagyarázni, hogyan lehet valaki se nem tudatos, se nem öntudatlan, hanem egyszerűen ezeken túli. Nem mondhatom azt, hogy Istenben vagyok, vagy hogy Isten vagyok. Isten az egyetemes fény és szeretet, az egyetemes tanú. Én még az egyetemest is meghaladom. Kérdező. Ez esetben Maharaj név és forma nélküli. Mi jellemzi a létét? Maharaj. Vagyok, ami vagyok, sem formával rendelkező, sem forma nélküli. Sem tudatos, sem öntudatlan nem vagyok, kívül vagyok mindezen kategóriákon. Kérdező. Maharaj a néti, nem ez, nem az megközelítését választja. Maharaj, nem találhatsz meg a puszta tagadással, én ugyanúgy vagyok minden, mint ahogy semmi. Sem mindkettő, sem valamelyik. Ezek a meghatározások a világ mindenség urára érvényesek. Nem én rám. Kérdező. Azt akarja Maharaj kifejezni, hogy ő csupán semmi. Maharaj. Ó, nem. Teljes vagyok és tökéletes. Én a lét létezősége, a megismerés megismerősége, a boldogság teljessége vagyok. Nem redukálhatsz le engem ürességre. Kérdező. Ha Maharaj túl van a szavakon, miről fogunk beszélni? Metafizikai szempontból egységes az, amiről beszél, nem tartalmaz belső ellentmondást, de amit mond, abban nem találok a magam számára táplálékot. Sürgető szükségleteimet teljesen meghaladja. Ha kenyeret kérek, Maharaj drága köveket ad. Szépek ezek, nem kétséges, de én éhes vagyok. Maharaj, ez nem így van. Én éppen azt ajánlom számodra, amire szükséged van, felébredést. Te nem éhes vagy, és nincs szükséged kenyérre. Megszűnésre, feladásra, kiszabadulásra van szükséged. Nem arra van szükséged, amiről azt hiszed, hogy szükséged van rá. A valódi szükségletedet én ismerem, nem te. Vissza kell térned abba az állapotba, amelyben én vagyok, a természetes állapotodba. Bármi mást gondolsz, az illúzió és akadály. Higgy nekem, semmi másra nincs szükséged, kivéve, hogy az légy, ami vagy. Azt képzeled, hogyha ezt-azt szerzel, növekedni fog az értéked. Ez olyan, mint amikor az arany azt képzeli, hogy a vörös rész hozzáadása feljavítja. Elegendő, ha eltávolítod, kitisztítod magadból, és feladod a természetettől idegen dolgokat. Minden más haszontalanság. Kérdező. Könnyebb mondani, mint megtenni. Jön valaki, hogy fáj a gyomra, és Maharaj azt a tanácsot adja neki, hogy hányja ki, ami a gyomrában van. Természetesen elme nélkül nincs semmiféle probléma, de az elme létezik a legkézzelfoghatóbb módon. Maharaj, azt, hogy az elme létezik, az elme mondja neked. Ne hagyd magad becsapni. Az elméről szóló vég nélküli okoskodásokat maga az elme állítja elő,
saját védelme, fennmaradása és terjeszkedése érdekében. Az elmén az segíthet túl, ha határozottan visszautasítod, hogy törődj a szövevényeivel és a háborgásaival. Kérdező. Én egy alázatos kereső vagyok, Maharács pedig maga a legfőbb valóság. Most a kereső azért folyamodik a legfőbbhöz, hogy megvilágosodjon. Mit tesz a legfőbb? Maharács, figyelj arra, amit mondok, és ne tágíts tőle. Mindig arra gondolj, és semmi másra. Ha eljutottál ideáig, hagyj el minden gondolatot, nem csak a világra, de az önmagadra vonatkozókat is. Maradj minden gondolaton túl, a csendes léttudatban. Ez nem fejlődést jelent, mert amihez eljutsz, az már benned van, és rád vár. Kérdező. Azt mondja tehát Maharács, hogy törekedjek a gondolkodás megállítására, és szilárdan maradjak a vagyok gondolatában? Maharács, igen, és bármilyen gondolat jelenik meg számodra a vagyokkal kapcsolatosan, ürítsd ki minden jelentésétől. Ne figyelj rá. Kérdező. Történetesen sok nyugati fiatallal találkozom, és úgy látom, alapvetően mások, mint az indiaiak. Olyan, mintha az ő pszichéjük, antakarana, másmilyen lenne. Az olyan fogalmak, mint az önvaló, a valóság, a tiszta elme, az egyetemes tudatosság, az indiai elme számára könnyen érthetők. Ismerős csengésűek, kellemesen hangzanak. A nyugati elmére viszont nincsenek ilyen hatással, vagy éppen elutasításba ütköznek. A nyugati elme konkretizálja, és azonnal az elfogadott értékek szolgálatába akarja állítani őket. Ezek az értékek gyakran személyesek. Egészség, jólét, boldogulás, néha társadalmiak. Jobb társadalom, boldogabb élet mindenki számára. Mindezek világi problémákhoz kapcsolódnak, legyenek azok személyesek vagy személytelenek. A másik nehézséggel is gyakran találkozni, ha nyugatiakkal beszél az ember. Számukra minden tapasztalat. Ahogy az ételeket, italokat, nőket, a művészetet és az utazást akarják tapasztalni, ugyanúgy akarják tapasztalni a jógát, a felébredést és a megszabadulást is. Számukra ez csupán egy újabb tapasztalat, amelynek ára van. Úgy képzelik, hogy az efféle tapasztalat megvásárolható, és alkudoznak az áráról. Amikor az egyik guru időben és erőfeszítésben mérve túl magas árat kér, akkor átmennek egy másikhoz, aki részletfizetési lehetőséget kínál, ami látszólag nagyon könnyű, de teljesíthetetlen feltételekkel jár. Ez a ne gondolj a szürke majomra, miközben beveszed a gyógyszert régi története. Ez esetben arról van szó, hogy ne gondolj a világra, vess el minden önzést, olts ki minden vágyat, valósítsd meg a teljes cölibátust, stb. Természetesen óriási csalások vannak minden szinten, és az eredmény nulla. Egyes guruk végső kétségbeesésükben elvetnek minden tant, nem írnak elő semmilyen feltételt, erőfeszítésmentességet, természetességet tanácsolnak, vagyis azt, hogy az ember egyszerűen éljen passzív tudattal, a kell és a nem szabad mindenféle mintájának mellőzésével. És sok tanítvány a múltbéli tapasztalatai miatt odáig jutott, hogy olyan nagy ellenszenvet érez önmaga iránt, hogy már magára sem akar nézni. Ha pedig nem undorodtak meg, akkor unatkoznak. Megcsömörlenek az önismerettől, valami mást akarnak. Maharács, hát csak ne gondoljanak önmagukra, ha az a kedvük ellen való. Maradjanak a guruval, figyeljenek rá, gondoljanak rá. Hamarosan olyan boldogságot fognak tapasztalni, amely egészen új, amilyet eddig soha nem tapasztaltak, talán a gyermekkorukat kivéve. A tapasztalat annyira nyilvánvalóan új, hogy magára fogja vonni a figyelmüket, és fel fogja csigázni az érdeklődésüket. Ha egyszer az érdeklődés feltámad, azt rendszerint alkalmazás követi. Kérdező.
Ezek az emberek nagyon kritikusak és gyanakvóak. Nem is lehet másképp, olyan sok tanuláson és csalódáson mentek keresztül. Egyfelől tapasztalatokat akarnak szerezni, másfelől kételkedéssel fogadják azokat. Hogyan lehet elérni őket, csak Isten tudja. Maharaj, az igaz belátás és szeretet el fogja őket érni. Kérdező. Ha szert tesznek valamilyen spirituális tapasztalatra, akkor egy másik nehézség merül fel. Arról panaszkodnak, hogy a tapasztalat nem tartós, hogy véletlenszerűen megjelenik és eltűnik, mintha nyalóka lenne, szeretnék azt állandóan szopogatni. Maharaj. A tapasztalat legyen bármilyen fenséges, nem a valóság. Természetéből fakadóan megjelenik és eltűnik. Az önmagadra ébredés nem valaminek a megszerzése. Inkább a megértés természetéhez áll közel. Ha elérted, többé nem veszítheted el. Másfelől a tudatosság változékony, áramló, pillanatról pillanatra átalakuláson megy keresztül. Ne ragaszkodj a tudatossághoz, se annak tartalmához. A megtartott tudatosság megszűnik. Ha megpróbálod állandósítani a belátás egy felvillanását, vagy a boldogság egy kitörését, azzal elpusztítod azt, amit meg akarsz őrizni. Ami jön, annak mennie is kell. Az állandó meghalad minden jövésmenést. Hatolj minden tapasztalat gyökeréhez, a lét érzéséhez. A léten és a nem léten túl terül el a valóság végtelensége. Próbálkozz újra meg újra. Kérdező. A próbálkozáshoz hit kell. Maharaj, előbb meg kell lennie a vágynak. Ha erős a vágy, a próbálkozásra való hajlandóság is megjön. Erős vágy esetén nem kérsz biztosítékot a sikerre. Kész vagy kockáztatni. Kérdező. Erős vágy, erős hit, ugyanarról van szó. Ezek az emberek nem hisznek sem a szüleiknek, sem a társadalomnak, de még saját maguknak sem. Bármihez értek hozzá, az hamvába holt. Adjon nekik Maharaj egy teljesen hiteles, kétségbevonhatatlan, az elme okoskodását meghaladó tapasztalatot, és követni fogják a világ végére is. Maharaj, de hát én semmi más sem teszek. Fáradhatatlanul az egyetlen kétségbevonhatatlan tényezőre irányítom a figyelmüket. A létre. A létnek nincs szüksége bizonyítékokra. Az a bizonyíték a minden másnak. Bárcsak elmélyednének a lét tényében, és felfedeznék azt a végtelenséget és dicsőséget, amelyhez a vagyok a kapu. Belépnének ezen a kapun és tovább mennének. Akkor az életük tele lenne boldogsággal és fénnyel. Higgy nekem, az ehhez szükséges erőfeszítés semmiség azokhoz a felfedezésekhez képest, amelyekre jutnának. Kérdező. Igaz, de ezeknek az embereknek se bizalmuk, se türelmük. Még egy rövid erőfeszítés is kifárasztja őket. Valóban nagyon megrendítő látni, ahogy vakon tapogatóznak, és mégsem képesek megfogni a segítő kezet. Alapvetően nagyon kedves emberek, de teljesen össze vannak zavarodva. Azt szoktam mondani nekik, nem tudjátok elérni az igazságot, ha a saját fejetek után mentek. El kell fogadnotok a feltételeket. Erre azt válaszolják, valaki elfogadja a feltételeket, valaki pedig nem. Az elfogadás vagy az el nem fogadás felületes és esetleges. A valóság mindenben benne van. Kell, hogy legyen olyan út, amelyen mindenki haladhat, amely semmilyen feltételtől nem függ. Maharaj, van ilyen út, amely mindenki számára, minden szinten, minden életkörülmény közepette nyitott. Mindenki tudatában van önmagának. Az öntudat mélyítése és szélesítése a királyi út. Éberségnek, tanúságnak, vagy puszta figyelemnek is nevezheted. Egyre megy.
senki nem éretlen rá, és senki nem vallhat kudarcot. De természetesen nem elég csupán ébernek lenned. Éberségednek az elmét is magában kell foglalnia. A tanúság elsődlegesen a tudatosságnak és mozgásainak a tudatossága.